Morvai Angelika vagyok, és ő az édesanyám, akin édesapám távozása után egy évvel, 2013-ban vettük észre az első memóriazavarokat. Először csak minden többször megkérdezett rövid időn belül, majd elfelejtett főzni, elfelejtett felköszönteni bennünket a születésnapunkon, ami azelőtt sosem felejtődhetett el, elfelejtette, hogyan kell a laptopját, a távirányítót és a telefont használni. Majd elfelejtette, hogy mennyi gyógyszert vett be aznap, ettől kezdve nem hagyhattam egyedül egy perce sem. 24 órás felügyeletet igényelt az állapota. 2017-ben hazaköltöztem Svájcból, és vele maradtam 2 évig. 2018-ban már nem tudta azt sem, hogy a lánya vagyok. Nagyon kemény időket éltünk át. Fogalmam nincs, hogy miért csinálod. Mit? Mire jó ez? Amit csinálsz? Miért vagyok én itt? Nincs semmi dolgom, nem adtam neked, nem adtál nekem kölcsön, nem tartozom neked semmivel. Miért vagyok itt? Miért vagyok itt? Mire jó az, hogy én itt vagyok valahol, ahol most már tudom, hol vagyok, de miért jó az neked, ha engem így bezársz, nem engedsz el? Anyu, nem értem. hova akarsz menni? Haza. Hova? De anyukád meghalt 24 éve. Nem halt meg. De meghalt. Anyám nem halt meg. Anyu! Mondom, hogy nem! Majd 2019-ben egy idősek otthonába kellett költöztetnünk, mert az én egészségem is megroppant a stressz hatására. 2. típusú diabétesz diagnosztizáltak nálam. Nem volt más megoldás. Választanom kellett, hogy csinálom tovább, és maradok vele, és az én egészségem is tönkre megy, vagy pedig egy idősek otthonába adom, ahol gondoskodnak róla. Nehéz döntés volt, de meg kellett hoznunk. 2020. szeptemberében találkoztam a limbikárkkal, és egyből regisztráltam. Másnap édesanyámat is regisztráltam a családi csomagomba. 5 nap után, 1,5 év kerekesszékben ülés után újra járt, de ezt a tapasztalatot már ismeritek. Aztán novemberben felhívott a saját telefonjáról, ami nála volt az otthonban, és úgy elcsevegtünk, mint a régi boldog időben. Úgy köszöntött engem, hogy szia mucikám, mi újság van, mint hogyha nem telt volna el több év, mióta utoljára felhívott. Az eredmény teljesen ledöbbentett. A rövidtávú memóriája folyamatosan javult. Aztán egyszer éjjel felhívtam az otthont, mivel anyukám nappal lázas volt és aggódtam érte, megkérdeztem, van-e láza. Ekkor futottam össze az éjszakás nővérrel, aki a következőt mondta nekem a telefonba. Én nem igazán tudtam, hogy anyuka ő tanár volt, ugye? Igen. És a régi múltja, amikor tudod a demenciának, ugye van egy fok, hogy a régi dolgokra nagyon emlékeznek, sőt, a rövid távúra még nagyon nehezen, tehát fogalmuk sincs, hogy mit csinál az ember, vagy mit kell nekik csinálni. De anyukán ez nem így volt, ő nagyon jól tudta néha, hogy mit csinál. Tehát ő éjszaka is tudta, például, hogy én ki volt, és előtte egy héttel ismert. És ő nevemen szólított, hogy Erika, ahol ott a legtöbben most is Erzikének hívnak még. Tehát érted, mint mondok, tehát ő ezt tudta. Azt is tudta, hogy én este vagyok. Azt is, hogy éjszakás, pedig hát mondom, hogy anyudat nem ismertem, ugye? Igen. Hát hosszú távon, hogy emlékezett volna előtte, hogy én ki vagyok. Meg egy kisebb dolgok is voltak, például a paputát tudta, hogy melyik nem tudom így elmondani, tehát sok minden úgy visszatükröződött, hogy nem sérült ő neki teljesen a memóriája. Hát én a halmozottan fogyatékos emberekkel dolgoztam 35 évig, és voltak ugye demenszek is köztük, majd demencia ugye már mindennapos. De ilyet, hogy a memóriája, tehát a régi dolgokra emlékszik, és a közeli dolgokra, ami pillanatnyi, hogy most ezt csináltuk és ez kell, erre nem emlékszik, azután nagyon sokszor visszajöttek, hogy emlékezett rá. Jó, köszönöm. Tehát rákérdeztem, hogy így vagy úgy, akkor emlékezett rá, hogy mit mondott előtte 10 perccel. Az demenciánál ilyen nincs. Mert nem emlékeznek rá sajnos. Nagyon ritka, tehát lehetséges, hogy anyukádnál inkább ez a törődés, ami volt a testvéreddel, ez inkább egy ilyen idegé, nem tudom, okozhatott. De memóriazavar, vagy kiesés, mert hogy az agy törölte direkt, hogy nem akar tudatosan emlékezni rá, nem tudom.
Én erre gondolok legalábbis. Anyukám állapota folyamatosan javult, a beszéde kiváló lett, pedig előtte már mutatta az afázia tüneteit. Teljesen ledöbbentett ez az állapot, hiszen nem számítottunk már javulásra. A demencia a nyugati orvoslás szerint gyógyíthatatlan betegség. Nagyon hálásak vagyunk dr. Cooknak a limbikárkért. Reményt ad mindenkinek, akinek hasonló egészségi problémái vannak. Nagyon-nagyon köszönjük dr. Cooknak, amit tett értünk. Én pedig köszönöm, hogy ennek a kipróbálásában részt vehettem, mert így én már tudom, hogy mi az, amit nyertem. Szuper, anya. Hát én örülök, hogy segíthetek neked, de ez alap, hiszen az anyukám vagy. Igen, ez így igaz. Nek olyanok, akik kételkednek, és majd amikor majd kipróbálják ezt az energiát alkalmazni, akkor rájönnek, hogy mennyire igaz az, amit én elmondtam, hogy egyáltalán nem fáj. Ha hajlítom a lábamat többször egymás után, párban vagy egyesével, és teljesen fájdalommentes. És járáskor milyen? Közben mész? Hát mondjuk mint 100 évvel ezelőtt. Mikor járok. Szuper. Én annyira boldog vagyok, hogy segíteni tudtam neked. Köszönöm. Köszönöm. Érzel? Érzel, anya? Én Érezlek. És nagyon jó. Jó tudni, hogy itt vagy vele. Én mindig itt vagyok veled. Tudom. Akkor is, ha fizikailag nem. Én is a nap minden szakában gondolok rád. Én is. Nem csak rád. Rátok. Mindenkire. Igen. Szeretlek.